azonban nézzük a kis szöveges magyarázatunkat a táblázatunk középső részén. Hasonlítsuk most össze az ókori világban a testi értelemben vett rabszolgák helyzetét, és a Bibliában megjelölt lelki értelemben vett rabszolgák helyzetét, vagyis mindannyiunkét, élő emberekét. Azt írtuk a második oszlopba, hogy az ókori világban mindez úgy történt, hogy ha a rabszolgatartó megkapta a megfelelő váltságdíjat, akkor elengedte a rabszolgáját, szabadon bocsátotta, illetve egy másik ember kezére került az a rabszolga. Mindannyian tudjuk azt, hogy ha óriási összeget megfizettek egy képzett rabszolgáért, akkor a rabszolgatartó, ha talán nehezen is, de végül is szélnek eresztette ezt a rabszolgát. De nézzük meg a táblázatunknak a harmadik oszlopát. Itt már egy nagyon súlyos dolgot kellett, hogy jelöljünk. Azt írtuk ide, hogy sátán, a lelki értelme vett rabszolgatartó nem akar lemondani az áldozatáról, a rabszolgájáról, mert az ő igazát bizonyítja, hogy az ember a bűnt kedveli. Vagyis, ami az ókori világban megtörtént, hogy a rabszolgatartók lemondtak a rabszolgáról, az már lelki értelemben nem történik meg, mert sátán a Biblia szerint 10 körömmel ragaszkodik ahhoz, hogy az ember őt kövesse, az ő alattvalója legyen, ő egy emberről sem akar lemondani. Nézzük azonban a második sort az összehasonlításban. Mit tettek az ókori rabszolgák? Mit tettek ezek a testi értelemben fogoly, kiszolgáltatott emberek? Azt írtuk ide, hogy akartak szabadulni, még akkor is, ha nem volt lehetőségük rá, még akkor is, ha nem tudtak. Mindannyian emlékezünk a Spartacus-féle rabszolgafelkelésre. Mindannyian el tudjuk képzelni ezeknek a szerencsétlen embereknek a helyzetét, akik bárha nem tudtak is, de legalább akartak szabadulni. De az egész gondolatmenetünk szempontjából itt kellett a legdrámaibb kijelentést írnunk a harmadik oszlop második sorába. Mert lelki értelemben mi emberek nem csak, hogy nem tudunk, de nem is akarunk szabadulni a rosszból. Hogy kell ezt érteni? Ezt úgy kell érteni, hogy a Biblia szerint mi emberek annyira önigazolók lettünk az életünkben, nem elég, hogy elkövetünk rossz dolgokat, de még ezeket meg is magyarázzuk, mentegetjük. Még ezek miatt tulajdonképp fel is oldozzuk magunkat. Sokszor elhangzik a mi ajkunkon, hogy ez szükségszerű, hogy tegyünk rossz dolgokat, hogy ilyen az élet, hogy nekem is fenn kell maradnom, nekem is meg kell keresnem a kenyeret a családomnak. Vagyis az ember belenyugszik az önzésbe, belenyugszik a rabszolgatartója törvényébe, és az ember nem csak, hogy nem tud, de nem is akar szabadulni a rosszból. És kedves nézőink, itt szeretném föltenni a nagy kérdést. Hogy lehet kiszabadítani azt a valakit, aki nem tud, de nem is akar szabadulni a rosszból? Hogy lehet meggyógyítani azt a valakit, aki úgy hiszi, hogy ő nem is beteg, hanem egészséges? Oly sokszor hallunk a hétköznapi életben is erről, orvosok panaszkodnak, hogy az emberek elmennek hozzájuk, gyorsan akarnak gyógyulni valami csodával, néhány tablettával, valami gyors gyógymóddal. Nem csak orvosok panasza ez, hanem természetgyógyászokhoz is sokszor ezért tódulnak az emberek, mert csodát várnak, hirtelen gyors javulást várnak. És nagyon sokszor előfordul ez, hogy az emberek egész életükben nem gyógyulnak ki se testi bajaikból, még kevésbé a lelki bajaikból. Nagyon sokszor előfordul ez, hogy az emberek jónak látják magukat, egészségesnek hiszik magukat, vagy úgy gondolják, hogy az a betegség, vagy az a baj, ami az ő életükben megjelent, az nem is olyan súlyos, és nagyon sokszor az emberek ennek köszönhetik az életük gyors eltorzulását, vagy korai halálukat. Még egyszer, hadd tegyem az önök lelkiismeretére is ezt a hatalmas kérdést. Hogy tudta Isten megszabadítani azt az embert? Milyen tervet tudott kitalálni az Isten annak az embernek a meggyógyítására, megszabadítására, aki nem tud, de nem is akar szabadulni a betegségéből? Ismét nézzünk a táblázatunkra,
és ismét erősítsük meg magunkban a hatalmas kérdőjelet. Mi lesz itt a váltságdíj? Hogy lehet azt a valakit megszabadítani, aki nem tud és nem is akar megszabadulni? Egyik könyvünkben, melyet ajánlok a kedves nézők figyelmébe, Vankó Zsuzsa a Boldogság törvénye Bibliai etika című könyvében olvashatunk egy részletet Csingiz Ajtmatovnak, a ma élő kirgiz regényírónak híres művéből, egy évszázadnál is hosszabb ez a nap című regényéből. Ez a regény elmondja belső ázsiai népek egymás elleni küzdelmét, harcát, egy középkori történetet elevenít fel, és én is ezt szeretném most csak így ebből a könyvből kiemelni. A középkorban az egymásra fenekedő, egymással háborúzó népek a hadifoglyokat, ma talán így mondanánk, megskalpolták. Ezt ők mankurtosításnak nevezték. Vagyis, ha hadifoglyokat ejtettek, lenyúzták a fejbőrüket, és ez a fejbőr lenyúzás azt eredményezte, hogy ezek az emberek elveszítették az emlékezetüket. Vagyis ezek az emberek nem akartak szabadulni, nem kellett rájuk vigyázni, nem kellett börtönöket, fegyenctelepeket létesíteni, mert ez a mankurtosítás kiölte belőlük az emlékezetet, és ezek az emberek eszük ágában sem volt ilyesmire gondolni, hogy ők szabaduljanak a fogságból. Egy ilyen ember édesanyja megjelenik egyszer egy táborban, megjelenik ott, ahol őrzik a fiát, és próbálja neki visszaidézni az életét, próbál neki emlékképeket előidézni, felidézni a múltból, de nem sikerül, sőt, ez a fiú a tulajdonanyját megöli. Nagyon drámai része Csingiz Ajtmatov regényének ez, azért emelem ezt ki, mert úgy gondolom, hogy minden emberre lehet vonatkoztatni ezt a helyzetet. Mi elveszítettük az Isten igaz ismeretét. Mi az Istent vádoljuk azért, hogy ilyen a világ. Mi úgy gondoljuk, hogy mi nem vagyunk rabszolgák, mi erkölcsi, lelki értelemben szabad emberek vagyunk, azt teszünk, amit akarunk, és nem vesszük észre, hogy a bűn következtében szolgaságba jutottunk. És az emberi életben nem csak a rossz, a bűn elkövetése a nagy probléma, hanem azt mondhatnám önöknek, hogy legalább ugyanilyen probléma, hogy hogyan viszonyulunk a bűneinkhez, hogy hogyan magyarázkodunk és hogyan mentegetőzzünk, és mi egészségesnek hisszük magunkat. Mi lehet itt a megoldás? Még egyszer ráirányítom a figyelmet a kérdőjelre. Ki és hogyan hozhat itt megoldást? És itt mondja a Biblia a nagy választ, a nagy feleletet, hogy ezt ember ki nem tudta volna gondolni. Mi emberek ezt nem tudtuk volna kitalálni, hogy bennünket hogy lehet kiszabadítani, hogy lehet megváltani, hogy lehet meggyógyítani. Az Isten tudta ezt egyedül kigondolni. De nem csak kigondolni, hanem az Isten tudta ezt egyedül meg is valósítani. Hogy elküldte Jézust erre a világra, ugyanilyen emberi természetben, amelyben mi élünk. Jézusnak is meg kellett születni földi édesanyától, Máriától. 9 hónapig ő is anyamében volt. Utána megszületett, mint minden csecsemő. Felnövekedett, ugyanúgy volt gyermekkora, ifjúsága, ugyanúgy örökölte az őseitől, Márián keresztül a gyenge emberi természetnek a hajlandóságait. És amikor felnőtt Jézus és fellépett, be kellett mutatnia azt, hogy az élet más, mint aminek az emberek képzelik. Az életet a maga tisztaságában, az élet törvényeit a maguk valóságában. Ezért jött el Jézus, ezt kellett bemutatnia, de ez nem volt elég. Nem volt elég, hogy Jézus tanított. Nem volt elég az, hogy Jézus gyógyított. Jézusnak oda kellett adnia az életét másokért. Oda kellett áldozni az életét az emberért, az emberiségért. Ő neki a Golgotán ki kellett, hogy ontassék a vére. Ő a tiszta, az igaz, az ártatlan meg kellett, hogy halljon. Vállalnia kellett azt, amit ha mi vállalunk, mindannyian meghalunk a bűneink következtében. Ő magára kellett, hogy vegyen minden emberi bűnt, minden emberi bűnterhet, és egy összegben kellett vállalnia a fizetséget azért, amit mi elkövettünk, amiért mi jogosan
halnánk meg az életünk végén. És kellene, hogy egyszer s mindenkorra befejezzük az életünket. Jézusnak ártatlanul kellett elszenvedni a halált. Ártatlanul kellett elszenvedni azt, hogy a kezét, lábát átszegezik, hogy majd egy római katona lándzsát döf az oldalába, hogy megállapíthassa, hogy meghalt-e, hogy nem tetsz halálról van-e szó. Igen, neki meg kellett halnia, a vérét kellett adnia, hogy megmutassa, hogy az Isten nem fordul el a teremtményeitől.